Na, ha legoljunk előtte is. Magasak vagyunk. Hopla! Érezted a reflext? Uh-huh. Nem flat. Fogjam? Kroma. Basszus, én is jó magas vagyok. 180 centi volt mondjuk. Egy Paco de Lucía izélt. Emlékkoncert, még életében. Drága magyar fiatalok, itt az utolsó karantén napló a zenések közül, már csak egy van hátra. Reméljük, hogy a vírus is a végét járja, nem csak a mi adásaink. A mai adásban a vendégem Bánfalvi Sanya, Isten hozott, köszöntelek. Sziasztok. Tessérke, mondd meg, légy szíves, nem sokára ide ér a zenekar, és elkezdünk egy ilyen kis bandázást, hogy itt a karantént végre lezárjuk, és annak fölvillantjuk lehetőségét, hogy talán decemberben az arénában találkozhatunk. Sokan várják, mi is nagyon várjuk, és hiányzunk egymásnak. Hogy milyen érzésekkel érkeztél, mondjál valamit, hogy mit csináltál a karanténba, fecsegjünk nagyon, erről. Nagyon durva érzésekkel érkeztem. Pozitív értelemben, ne, nyugalom. Nekem is iszonyatosan hiányoztak már a próbák is, ugye amikor néztem, hogy ez időtájt már próbálni szoktunk, hát, meg szoktak menni igen. A jó kis műsor, alakítgatások, stb. Úgyhogy hát nekem amúgy is a koncertezés az ugye egy ilyen extra ünnep mindig, bármilyen koncertről van szó, függetlenül attól, hogy mondjuk milyen nézőszám van, hogy a hárman vannak, vagy 3000-en, az végül is majdnem teljesen minden. Melyik bulidon szoktak hárman lenni? Nem ez a jellemző, de azért előfordult már. Most azt mondják, hogy 500 főig szól csak a korlátozás. Hát akkor igen, azzal a csapattal tudok menni játszani. Az az igazság, hogy kevesen tudják rólad, csak néhány 10 000 ember, aki látott koncerten gitározni, hogy nem csak dobosként villansz meg, hanem gitáros is vagy, vagy legalábbis szoktál gitározni. Ilyen holvány villanás. Sokáig igen. Ambicionáltam, hogy rávegyelek arra, hogy végre leülj, és akkor egyszer egy közös dalban, az átölelben megvillantottad a gitártudást. Nem vádol sem. De most azt mondtad, hogy szeretnél egyrészt fecserészni velem, és én is nagyon akarok veled, mert hát az igazság az, hogy ha valamire jó volt a karantén, akkor hogy megerősödik az emberbe az, hogy hiányoznak a barátok, hiányoznak azok az emberek, abszolút, akikkel abszolút, együtt működik, együtt muzsikál. Amikor ez adott, akkor azt könnyen készpénznek veszi az ember, most elsősorban magamról beszélek, és hát az igazság az, hogy nagyon hiányoztok, és hogy nagyon szeretlek benneteket, és nagyon hiányzik az együttlét, és a közönséggel való találkozás is, tehát bármilyen egyszerűen vagy profánul hangzik a dolog, ez mégiscsak így van. És azt is imádom benned, hogy mindig hozod az ötleteidet, és most is hoztál valamit, amivel nyilván le fogsz sokkolni. Ezt tudni kell a nézőknek, és hogy mi ezt nem beszéljük meg előre. Tehát azt mondtad, hogy legyen a kezemben egy gitár, nem tudom miért mondjuk, mert nekem kevesebb közön van hozzá, mint neked, de hát, na, mit hoztál, meséljél. Egy ezt régi kedvencemet választottam. Ne beszélj. Egy dalként, a mesugától mi? Amit megpróbálok egyrészt én ezen a gitáron mondjuk ilyen törzsi dobolás és gitározás közt félúton valahol megcsinálni. Hát ez a te szakmád. Hát egy olyan régi kedvenc, hogy nővéremmel hallgattuk, és hát ilyen 30 éve körülbelül. Vagy most mi a felkelő rosszul, napháza, vagy miről beszélsz? Rosszul számolom, eláruljam akkor? Vagy legyen meglepi, amíg... Hát hogy felismerik-e? Van egy ilyen motivum benne, azt megmutassam. Lehet, hogy abból egyből felismered. Hát ha innen a nézők biztos. Akkor lehet.
Hát ilyen... Bonanza. Igen, nem szerette volna jól eljátszani, hogy egy Igen. Nem is sikerült jól. Ugye? Kicsi szív. Wow! Na, erre kíváncsi, gitáron. Na, gyerekek, ez világpremier. Hát ez nekem is izgalmas egyébként, mert... Te akartod, Macika. Igen, én akartam. Na tessék. Csak álmodtál, táncoltunk lenn a folyónál. Emlékszel vagy, csak álmodtad, átadtad magad a ritmusnak. Kicsi szív. Kicsi szív. Nélkül mozdultunk, a sötétbe együtt indultunk. Arcodhoz, arcomért, és szerettük egymást a hajnal égén. Kicsi szív. Kicsi szív. Mást kereső rémület, legyen miénk, ameddig még lehet. Kicsi szív. Kicsi szív. Egyszer forró vagy, egyszer jéghideg, elvesztem benned a hitemet. A sötétség, hallod, újra hív, indulnunk kéne, kicsi szív. Egymást kereső rémület, legyen miénk, ameddig még lehet. Legyen miénk a rémület, az egymást kereső rémület, legyen miénk, ameddig még lehet. Beleizzadtam, gyerekek. Izgalmas volt. Kicsit meg is gyorsultunk. Tessérke, mindjárt jönnek, ránk rontanak, ahogy a dal is mondja. Egy perc és a hajtók ránk rontanak, ők nem alszanak. Örülök nektek, jó, hogy újra együtt vagyunk. Remélem, hogy előbb-utóbb zúzhatunk az arénában, én meg pár haver. És... az időszigetet próbáljuk összeszedni, mert az nem lesz könnyű. Emlékeztek még? Itt a szöveggel van nekem problémám, de hát ez majd... I don't know. A szövegre nem emlékszem. Keratívan. C, ugye? Na akkor hogy volt? C. Talán, én nem tudok. C, ugye? D. Én írtam, úgyhogy nem tudom. D. Én írtam, tehát nem tudom, hogy hogy van. Szerintem D. Biztos, hogy D. Én ide D-t fogok. Mondjuk D-be én még alszok, de hát mindegy. Én D-t fogok, az biztos. Egy, két, hát! Fog ez menni! A
más vénasszonyok, és folyton fúj a szembe szél. A szól a száj, mindig az ész beszél, a szív csak hallgat. Azt hiszi, nyugodta alhat, de bevalhat. Mégis megköszönöm neked, hogy itt lehetek. Hogy melletted mindig vár rám az idősziget. Yeah! Neked megköszönöm, hogy veled a
láthatsz észrevétlen. Mögötted forni készül a tenger, így maradjon nyugodt az ember. A bőröd sós, bár nem vagyok jós, az ízed már is ajkamon érzem. Sajnos tudom jól, ha az ösztön szólná, nem maradhatsz észrevétlen. Senki nincs, akinek ennyire tetszel. Engem a vérem hajt, és űzöm a bajt. Néha értem, sírnak az angyalok. De ha te vagy, aki vár, a szívem kalapál. És egy nagy titok mindig lehet még nagyobb. Legyen a nyárnak minden perce a szerelem. Az, hogy nem, hogy emlékszünk, gyerekek. Hát figyelj, ezt egyszer játszottuk, egyszer. Már a mire is? Mára emlékszik már arra. Mára i. Persze, hogy emlékszünk, de mire? Ezt kellett játszani? Gyerekek! Milyen? Én a ízi időszigettől kicsit beriadtam, de jó az. Én is. Szerintem szombaton mehetünk föllépni. Figyelj, lagziba simán. Ben van, epronba ben van. Azt mondják, most Lajos Mizény lesz egy nagyon komoly lagzi, de simán befélni. Ez fél tempóval. Itt van, hogy
Simán. Ilyen mennyasszony tánc. Mennyasszony. Csak rohadt szomorú. Szomorú. De szomorú. Legalább nem vidám. Ti hogy érzitek? Én annyit csináltam, hogy a hazatalában nem az első két referint nem D-ről kezdtem, hanem A-ról, de lehet, hogy úgy is jó. Tudom vállalni. Alternatív verzió. Én is tudnék mesélni. Imádom a ride-odat, Sanyi. A ride szangot. Süti. Hát igen, csak hogy ott találod. De Sanyi, azt tudod, hogy figyeltelek közben, hogy hullik a forgács. Konkrétan a műanyag izén. Szóval műanyag dobon is szétverte a verőt? Egy dobos a világon, aki egy elektromos dobon törje. Jó, hát ő pszichoszomatikus alapon viszonyul a ritmus szekció feladataihoz. A japánok most felsírnak. Japánok. Szerintem a japánok akkor sírtak fel, mikor a szintirok turniba, ugye ott megtörtént eset, ezt mindenki tudja, hogy 100 év garanciára van a dobbőrre, hogy nem bőr, hanem ez a műanyag szövedék. Amikor az első szakadtat küldtük nekik, akkor azt még kicserélték garanciába. A harmadiknál gyanút fogtak, és azt mondták, hogy szeretnének látni egy videót a használatról. És akkor azt írták vissza, hogy nem rendeltetésszerű használat. És ezért nem garanciális. Igazuk is van. Szinte. Sándor. Szinte jó. Srácok, mit csináljunk? Csináljunk egy szünetet. Kísérnem kell. Ezt mondom. Kitikattam. Van még nóta? Vagy? Nem kell más hát vigasz. Az atom. Nem kell más vigasz. Lagzi nóta. Játsszuk el. Most? Mielőtt pisilni mész? Persze, barátom. Pisi előtti? Azt játsszuk el, és utána Szopi, Rocsi, kicsi, süti. Nagyon jó. Csak egy kis ücsi, süti. Séróból, na? Séróból vágjuk, hát úgy finom. Séróból, nem tudom, mi az első hang, úgyhogy kíváncsi leszek. Szerintem egy F. Nem tudom, mi az első hang, úgyhogy kíváncsi leszek. Ez hangzott te. Úgy se te kezdem, hogy van még időm. Rapatú. Tombolhat a nyár, akár, vagy belephet a tél, mióta belém költöztél. Nekem mindegy már, hogy merről fúj a szél. Kegyetlen az ősz, legyőz, de robban a tavasz. És ha mellettem maradsz, tudom, hogy ránk mi vár, és nem kell már. Petikém. Sebek még be sem fortak talán. Szemben megállom csak te meg én. Dönteni hosszú harcok. We'll be right back.
akár, hogy belepett a tél, mióta belém kötöztél. Nekem mindegy már, hogy merről fúj a szél. Kegyetlen az ősz, legyősz, de robban a tavasz. És ha mellettem maradsz, tudom, hogy ránk mi vár. És nem kell más igaz. Tombolhat a nyár, akár, vagy belephet a tél. Gyerekek, annyira jó, hogy így emlékszünk rá. Stengbe vagyok. Be vagyok. Állat. Te miért nem vokálozol majom parádé? Mert nem tudok. Nem tudok, nem merek. Nem merek. Kicsit furcsa. Igyál még. Csináljunk egy szünetet erőteljesen. Együk meg a sütikét, idehívom Annácskánkat, és akkor kedzsetlenül tovább muzsikálunk. Csáó! Csáó! Videó. Szerintek a számokat, mert hölgyek is van. Igen, hiányzik meg. Jó, vagyunk. Jó. Ki volt ez? Mi? Ki ez a bugás? Én. Nem. Én? Én nem hallom. 50 Hz megejött. Na basszus gitár. Már megint ott a vízér alattad. Single coil. De most nincs. Most nincs. Előport, most nincs. Nem én vagyok. Nincs. Mindegy, valami. Na, Patikám, gyere, játsszál. Várj, elfejtettem, hogy van. Álljál meg. De most nem vagy agyadnál se. Várjál. Ezekkel dolgozom, érted, fiam? Anyád meg azt hiszi, hogy szórakozás ez nekem. Fizetek is neki, kértem. Na menjen, nézzük. És ez pénzbe kerül. Borzasztó. Fénykép úgy döntött, hogy földre hull. Apám arcán egyszerű derű. Nem volt ő se szent, egyszer fent és egyszer lent. Az élet mégis úgy tűnt gyönyörű. Csak énekelt, s egy szót sem értett latinul. De kért, hogy higgyem el, ha érdekel, a bajt, aki térdet sose hajt, a szívét sem emelheti fel. Csak az, aki mást is felemel. Apa, látod, mivé tesszük a világ. Nem is szól, csak int, aztán eltűnik megint, mikor azt kívánnám, maradjon velem. A sötét ég előtt az arca falfehér, a tenyerében parazsat hozott. Ő előttem jár, és a túloldalon vár, hogy meg ne fagyjak én, ha átjutok. Földre omlanak a csillagok. Apa, látod, mivé tesszük a világot. Nem hiszem el a hiányod. Arra tanít, legyek én, aki mer. Te is látod.
az élők alusszak, éberek a halottak, ha az élők alusznak, éberek a halottak. Hogy akkora voltál, mint egy vekni kenyér. Most meg itt énekelsz. Mikor ezt a dalt énekeljük együtt, mindig ez jut eszembe. Mindenség itt neki. Anyád kilőtt a falig, úgy kellett elkapni téged. Gyerekek, most kéne egy olyat, amivel nagyon meglepjük magunkat, nem mintha az eddigiek nem ilyenek lettek volna. 101-es szoba, nem jó? Az jó. Ismered? Nekem fogalmam sincs róla, sajnos. Hát te melyik kódiverzumba érsz? Mármint hallottam, de nem. De az is lehet, hogy én csak így kisuhanok ennél a résznél. Azt mondta, találkozunk. Most már nem még sehova, kicsi jány. Most már neked annyi, neked ebben a karrierbe kell élni, és volt régen a mi gyerekkorunkban egy sorozat, az volt a címe Rabszolgasors. Na, az van. Na most azt nézzük meg, együtt. Hogy ismerjük-e azt a számot. Ezt te ismered? 6-os. Azaz. Madi, figyú! Valami ilyesmi volt. Igen. Hát nézzük meg. Figyelj. Azt mondta találkozunk még ott, ahol nincsen sötétség. Szúg a fény, nincs sötét soha. Vár ránk a 101-es szoba. Ennyi. Nem bonyi, ami neked tetszik. Egyszer eljátsszuk, és akkor próbálj valahol beszállni, ahol neked is tetszik. Csak így együtt, hogy... Mi a baj? Érdekes lesz, mert... Mert? Nem emlékszem rá pontosan. Hát ez ennyi. Úgy érdekes lesz. A, mint elemér. Nézzük a... Az utolsó harmónia, micsoda? Az C. A legfőbb. Akkor jól emlékeztem, mert... Hit the frequency player. Hangokat hallok, megfagy a vérem. A hangszóró így szól, figyelünk régen. Elbánunk veled, a gyűrűt se kell, az 1-0-1-be zárunk majd el. Én bevallok mindent, csak ne vigyetek oda, a legrímesebb álom a 101-es szoba. Azt mondta, találkozunk még, ott, ahol nincsen sötétség, szúr a fél.
valójában a fájdalom nem mindig elég. A hatalom papjai kilúgoznak, és új tudatot töltenek belénk. Mi békek, gyerünk, vigyetek oda. A 101-es szoba! Azt mondtad, találkozunk még ott, ahol nincsen sötétség. Szúr a fény, nincs sötét soha. Vár ránk a 101-es szoba. Azt mondtad, találkozunk még ott, ahol nincsen sötétség. Álmom a ember. Igen! Tudod, kit ijeszgessél? Azt mondtad, hogy láss bennem más, de mit mondjunk? Esetleg megpróbálhatnál. De mit lássak benned, Sanyi, mondd már meg. Veszélyes a helyzet. Hát például egy gitárost mondjuk. Jó, de akkor, nagyon te, nehéz, jó, de akkor te is bennem. Tehát akkor érted, gitárolát adok, veszek. Okay. Nézzük át, hát most... Ez az, amit én még soha nem játszottam gitáron. Te már játszottad gitáron? De miért pont ez a szám? Tetszik neked, vagy mi? Egyik legnagyobb kedvencem, igen. Hát gyakorlatilag... Minél jobban kicsesszél velem, annál magasabb amikor számot. Amikor bekerültem, ugye 18 éve, azóta imádom bármilyen verzióban jön, bármilyen... Úgy az a felezős, emlékszel? Nézz rám, és most láss bennem más, mint mit eddig láttál. Én imádtam mindegyiket, eleve a dalt nagyon szeretem. Úgyhogy azért gondoltam, hogy meg lehetne próbálni, nem biztos, hogy jól sikerült, de mondjuk bele lehetne. Van benne kockázat, mondjuk egy oktávval lejjebb lehetne énekelni, ez az igazi. Az segítene. Na, Mutisad, mit csinálsz? Hát a legelén ugye van egy ilyen téma, hogy... Veszélyes játék, nézz rám, és most láss bennem mást,
amit eddig láttál, eszmélj föl. Hát elnézést, hogy... ne tőlem a nézők. Ez így sikerült, de legalább eljátszottuk valahogy. Kis részt. Köszönöm neked, drága magyarok, viszont látásra az utolsó karanténnaplóban jövő héten. És habár ez a marhajó vírus tönkretette nekünk az egész koncertszezont, mert hiszen az egész idénynek tele koncertnaptállal indultunk neki, ha Isten megsegít, és minden jól megy, akkor az év végén egy nagy aréna bulin találkozhatunk egymással. Sziasztok! Magam sem mondhatta volna szebbet.